1988-ban alapítva. 3200 négyzetméter gyártófelület. Több mint 48 munkatárs. Külföldi és hazai stratégiai partnerek. Több mint 1 milliárd forintos árbevétel. Nálunk, a Sáhó Fémforgácsoló Kft-nél ez mind eszköz, hiszen a cél a folyamatos, biztos lábakon álló fejlődés és a megbízható, hosszú távú partneri kapcsolatok kialakítása. Ezt mi sem mutatja jobban, mint hogy cégünk egy klasszikus garázsvállalkozásból mára egy a nemzetközi és hazai piacra termelő, magas hozzáadott értéket teremtő fémipari céggé nőtte ki magát. Büszkék vagyunk arra, hogy családi vállalkozásunk önerőből hozta létre 3200 négyzetméteres gyártófelülettel bíró Baji telephelyét, és érte el azt, hogy ma már olyan cégek stratégiai partnerévé válhatott, mint a Knorr-Bremse. A Sáhó Fémforgácsoló Kft. Fő profilja a magas hozzáadott értékű forgácsolási tevékenység, mely során a megrendelői igények szerinti alkatrész, késztermék, illetve félkésztermék előállításával foglalkozunk. Mindamellett a hegesztés és összeszerelés is szolgáltatásaink részét képezi. A megrendelés beérkezése után mérnök és gyártástervező kollégáink a Siemens NX CAD/CAM program segítségével megtervezik és programozzák a gyártást, illetve elkészítik a partner számára az árajánlatot. Ezt követően kezdetét veszi a szükséges alapanyagok beszerzése. A nyersanyag darabolását követően munkatársaink a legmagasabb minőségi elvárásoknak megfelelően magas technológiai színvonalú Morris Seiki, Amada és Matsuura gépeink segítségével a kevésbé munkaigényestől az egészen komplex, magas hozzáadott értékű termékekig minden megrendelői igényt kielégítenek. A gép melletti első vizsgálaton felül minőségellenőr kollégáink biztosítják, hogy az általunk gyártott termékek az elvárható legtökéletesebb minőségben kerüljenek partnereinkhez. A hő- és felületkezelést követően a késztermékeket csomagoljuk és kiszállítjuk. Cégünk a megrendelés beérkezésétől az alapanyag beszerzésen át egészen a kiszállításig teljes körű szolgáltatást nyújt, akár konszignációs raktárra, akár szerelősorra szállítjuk termékeinket. A Sáhó Fémforgácsoló Kft. Számára fontos a folyamatos, biztos lábakon álló fejlődés. Ezért cégünk helyi szakközépiskolákkal együttműködve részt vesz a szakma jövő generációjának képzésében is. Cégünk számára a legfontosabb, hogy partnereink igényeit maximálisan kielégítve, az elvárható legmagasabb minőségben és megbízhatósággal végezzük el a ránk bízott munkát. Motivált és megbecsült munkatársainkkal, csúcstechnológiás gépparkunkkal és a fejlődésre való folyamatos törekvéssel álljunk vevőink rendelkezésére hazánkban és Európa szerte. Sáhó, a fejlődés biztonsága.